Az jó, hogy 2-t hoztál télapon, mert akkor nem fognak veszekedni. Jó. Homokváros, bogyó és babóca is van. Hát nektek nagyon sok mindent hozott a télapó. A Milánnak a Mikulása is küldött nektek. Nézzétek, a Milánnál is járt már a télapó, és ő is. Tessék. Ő is küldött egy virgácsot nektek, hogy ne rosszalkodjatok. Hatalmas! Ánya, bánya, megvárlak. Ezt meg közösen kaptátok a Milán Mikulásátok. Tomi. Képzet is kaptatok. Na, hát kibontjuk. Hát, Mikulás, kérsz inni valamit? Nem kérsz? Köszönöm. Forró csokit szoktam inni. na hát köszönjétek meg a télapónak, hogy ilyen sok mindent hozott nektek. Jövőre is jöjjön a télapó? Jöjjek jövőre is. Legközelebb is jöjjön? Figyeljetek! Halló, Boris? Figyeljetek a télapót. Kérdezi a télapó, hogy jöjjön máskor is? Jöjjön máskor is? Jó. Igen? Jövőre is jövök. Akkor elengedjük a télapót. Elengedjük, mert még sok dolga van. Hosszú útra megyek még. Na de akkor... Szervusz! Üdvözöljük a szarvasokat is. Átadom. Jó? A Rudolf. Nincsen több! Rudolf megfázott most. Elfogyott. Igen. Elfogyott az ajándék, hát ez nem elég? Hát ez rengeteg ajándék. Pedig engedd, hogy csöppentsen. Igen, bizony. Jó? Megígéred? Megígéri. Na jó van, akkor köszönjük. Szervusz Mikulás, további jó utat, szervusz! Vigyázzál! Szervusz! Na! Na mi van, fiúk? Hát mi? Na! Itt volt a Mikulás.